Ez már a hosszabbítás, a 92. perc. Bárdi áll a labda mögött. És Kovácsik nem állít sorfalat, csak oda küld két embert. Bárdi fut neki, és talán ez is lesz a veszte Kovácsiknak. A hosszabbításban szerez még egy gólt a hazai csapat. Enis Bárdi, ez már a negyedik találat ebben a szezonban. Ő a lila-fehérek egyik húzó embere, és nagyszerűen csavart a bal felsőbe.